Üdvözlök mindenkit, Ákos Mákos vagyok, az átlagos sofőr. Folytatódik a Lamborghini Huracan Super Trofeo bajnokság. Ezúttal a harmadik fordulót fogom bemutatni, ami a Nürburgringi kombinált pályán zajlott, ami egészen pontosan ugye a Grand Prix pályából plusz a Nordschleife-ből áll össze, úgyhogy egy jó kis 25 kilométeres hosszú körön versenyeztünk. Nem igazán voltunk sokan ezen a versenyen, összesen 12-en indultunk el, ebből is a 11-et sikerült az időmérőn megszerezni. Rajtnál az első kanyar felé bal a Dávid először megindul jobbra, aztán gondolom, hogy ne menjen neki a mellette lévő autónak, kitör balra, úgyhogy ezzel így egy helyet sikerült szerezni. A Grand Prix pálya vége felé haladva, ugye ahol itt a GT autók által használatos sikánt használják itt a kombinált körön is, ahol itt a Hatzenbachnál, ahol csatlakozunk a Nordschleife-ra, Guerrero húzza kicsit túl az autóját, úgyhogy tudok elmenni mellette, és így ezzel feljövök a 10. helyre. Ugrunk Benetton az autójába, ahol itt a Flugplatznál azt látjuk, hogy Szántó Laci nagyot fékez, hogy elkerülje az előtte haladót, ettől kisodródik. Benettons is próbálja elkerülni félig meddig így a fűn. Ezt most így viszonylag szerencsésen sikerült lereagálni, és így elmentem kettőjük mellett, így följöttem a 8. helyre. Ismét ugrunk. Itt már a Flansgarten után járunk, ahol kicsit szélesre megyek a jobb oldalra, ettől átcsúszok a bal oldalra is, és elsőre egy ártalmatlannak tűnő koccanás a szalagkorláttal, de sajnos az autónak a felfüggesztése úgy megsérült, hogy itt már alig tudok visszajönni a pályára, és normálisan nem is tudok haladni, úgyhogy így Szántó Laci visszaelőz, egy helyet visszaesek, innen nem volt más hátra, ezt meg kellett javítani, mert így elég nehéz lett volna végigfutni az egész versenyet. Amíg az én autómat javították, itt Maludot látjuk, aki szintén a Flugplatznál eldobja, aztán szó szerint kiszáll a versenyből. Ezzel együtt így már a 8. helyezés volt az enyém. Itt Szántó Lacit látjuk, amint ő is itt elhibázza ezt a szűk kanyar kombinációt, és még a Bergwerk előtt, itt az X-műlében ezt a kanyart is elrontja, és nehezen talál vissza a pályára, aminek az lett az eredménye, hogy nem is tudom, ekkora hátrányban jöttem mögötte, de így nagyon gyorsan utol tudtam érni, illetve ledolgoztam a hátrányomat, és a karuszelben utol is értem őt. És nyilván, hogy hát az én autóm már meg volt javítva, az övé is sérült volt, és itt a karuszel után itt kicsit besokalt és kicsúszott. Én meg kellően agresszíven elmentem mellette, úgyhogy ezzel feljöttem a 7. helyre. Itt ugrunk Triás autójába, aki itt a utolsó hosszú egyenes előtt a kis karuszelben belsőben beforog, neki megy a falnak, ettől gondolom neki is úgy megsérült az autója, hogy kénytelen volt kiállni a boxba, úgyhogy így a harmadik kört úgy kezdtem meg, hogy amíg ő a boxban volt javításon, el tudtam menni mellette, és így a 6. helyre kerültem. Most pedig akkor belső kamerából lássunk egy kört a Nordschleife-n, ami ugye nem lesz rövid. Itt kezdődik a Grand Prix pálya, az első kanyar, szokásosnál is lassabb, mert nem megyünk el jobbra az aréna részre, hanem itt rögtön fordulunk rá itt a következő szakaszra.
Megyünk lefele itt a visszafordítóba. Ugye ahol itt balról elkezdődik a szürke betonsávot, elkezdünk fékezni, visszalassulunk, föltoljuk egészen negyedikig, jönnek a Schumacher S kanyarok. Itt a zöld előtt fékezünk, 3-asig vissza, behúzzuk a Warsteiner kanyarban. Kicsit tartjuk a sebességet és úgy gyorsítunk kifelé. Megyünk itt a Grand Prix pálya hátsó egyenessére, amiben van ez az enyhe jobb törés, de ez végig padlós. Ugye itt a GT sikán van, tehát nem a szűk, amit a Forma 1-esek használnak. Hopp, ez egy kicsit sok is volt. És aztán itt a Hatzenbachnál fordulunk rá a Nordschleife-ra. Egy szűk balossal kezdünk, aztán lefelé a lejtőt toljuk neki, ahogy kifér, itt a kanyar előtt egy picit visszaveszünk, nehogy kisodródjunk. Itt szép fokozatosan lassítunk vissza, aztán itt nagyjából 3-asban átfűzzük ezen a kombináción. És szaladunk le a lejtőn, megyünk a Flugplatz felé. Itt a bukkanó után picit visszaveszünk a tempóból, hogy ezt a gyors jobbost be tudjuk venni. Haladunk tovább, itt egy nagyon gyors szakasz következik. Itt a Schwedenkreuz, svéd kereszt, itt ugye kicsit emelkedik is a pálya, és abban van egy nagyon gyors forduló, úgyhogy itt óvatosan kell. Aztán jön az Arenberg kanyar. A Fuchs rőrében gyorsítunk padlón végig lefelé. Itt a rövid egyenes szakaszon egyet visszaváltunk, bal törésben lassabban megyünk, aztán megint váltunk vissza szépen fokozatosan, ahogy fűzzük át magunkat ezen a kanyar kombináción, az Adenauer Forstban. Így gyorsítunk kifelé, itt megint a bal törés előtt picit visszavesszük, hogy nehogy kisodródjunk. Kanyar előtt vissza 3-ban. Óvatosan gyorsítunk lefelé, lejtő alján megfékezzük. A következő dupla jobbosban is figyelni kell, hogy ne padlón toljuk végig, mert akkor baloldali szalakorlátoknál végezzük. Ez a lassú rész, ahol az előző körben ugye Laci kicsúszott. Aztán itt elkezdünk fölfelé menni. Ugye a Bergwerken, itt van egy tempós balos törés, amit padlón áttolunk, itt még vissza kell lassítani, visszaálltunk 3-ig, akár 2-ig is, aztán innen megint jön egy hosszú tempós szakasz a karusszel felé, itt végig padlógázon megyünk. Aztán itt a Mutkurve előtt egy picit visszaveszünk, hogy ne sodródjunk ki jobbra.
Itt a jobb törésben is óvatosan megyünk, aztán itt, ahol balról a kerékvetők elkezdődnek, ott elkezdünk fékezni, visszaváltunk kettesig, aztán gyorsítunk kifelé, és itt jön a karuszel, betesszük belőle, olyan 70-80 km/h-val, körbe megyünk és megyünk tovább kifelé. Nagyjából itt érjük el a pályának a legmagasabb pontját. Itt jön egy jó kis kanyargó szakasz. Elérkezünk szépen lassan a kempinghez, ugye, ahol itt sok bámészkorú nézi a versenyeket. Szemben ott van a kamerás kanyar. Majd következik a Pflanzgarten. Itt is toljuk neki, itt van benne egy bukkanó, előtte már elvesszük a lábunkat a gázról, hogy utána be tudjunk fordulni. Ugye itt csúsztam ki az első kanyarban, úgyhogy itt óvatosan kell menni, de itt megint lehet padlón tolni. Itt van egy enyhe jobbos törés, ott is visszaveszünk, aztán úgy fékezünk a következő kanyarra. Itt következik a kis karuszel, ami nem olyan szűk, de hasonlóan döntött és ugyanolyan kellemetlen kijönni belőle. És a Galgenkopf kanyar után következik a Döttinger Höhe, hosszú utolsó egyenes szakasz, amivel érünk vissza lassan a Grand Prix pályához. Ugye, ha valakinek turistáskodni támad kedve ezen a pályán, akkor ugye innen kellő pénzmag befizetése után innen indul és ide érkezik vissza. Jön az állatkert nevezetű rész. Kemény féktáv van, és aztán csatlakozunk vissza a Grand Prix pályára. Ahogy látjátok a versenyben, ez 8 perc, 51 másodperc és 458 000 másodpercet vett nekem igénybe. Az utolsó körbe ugrunk, itt ismét a Flugplatz felé haladunk. Itt a bukkanóban a bal oldalát az autónak rátettem a fűre, úgyhogy ez egy picit megbicsaklik, de szerencsére nagyobb baj nem történt, úgyhogy innen már így nem is változott a helyzet. 6. helyen sikerült befejezni ezt a futamot, ami még gondolom úgy is szép eredmény, hogy azért kevesen indultunk. Hamarosan jövök a következő futammal, addig is mindenkinek jó versenyzést kívánok, vigyázzatok magatokra, sziasztok!